Oké, és kacok, itt is vagyok. Olyan fél óra telt el. Kajáltam valamit, úgyhogy folytassuk szépen, ahol abba hagytuk. Tehát akkor megcsináljuk szépen Hadennek a küldetését. Meg kell ölni valami outcastet, ez szerintem így laza lesz. És ki is próbáljuk az új csapatot. Azt nézem, mint hogy egy picit akadna a kép, vagy nem tudom. Mi a fene? Lehet, hogy csak a telefonon. Nem olyan, mint hogyha... Várjunk? Vagy mint hogyha késne a stream valamiért. Hát remélem a hangom az nagyon nem. Ja, tényleg olyan, mintha... De szerintem ez csak a streamben van. A hang az nem fog késni. Csak később látom a képet valamiért jóval. Ami nem tudom, hogy miért van így most, ez így... Ugye jött most valami frissítés a Streamlabshoz is. Nem is olyan rég volt meg még egy. Tehát így egymás után most elég gyorsan kiadtak 2 frissítést, az így elég zavaró. Utálom az ilyen frissítéses dolgokat. Nagy gépen is ilyenkor meg szoktam nézni, hogy ott mi a helyzet. Na, ott a valós képet látom most. Hát akkor meg lehet, hogy csak a telefon ilyen. Na mindegy, akkor... Újra nyitom az applikációt, lehet, hogy... azzal van valami. Na így talán. Nem, itt is egy pár másodperccel később látom. Jó pár másodperccel, még mindig áll a kép az én. Na most indult el. Ez egy ilyen laza 6 másodperces késleltetés. De amúgy is a chatet szoktam csak nézni a telefonon mostanság. Csak akkor is furcsa, hogy ez eddig nem volt, és most miért van így, és akkor az ilyen dolgok szoktak zavarni. Na de haladjunk. Aztán reméljük, hogy minden jól megy. Agymentést csináltam a rész végén, ugye, hogyha valami nagyon fostos lenne. Ne csak rájött a blundering loaf. Run? Why? Mitől? Senki sem mondhatja meg nekem, hogy mit csináljak. Mondhatnánk. Miért? Bryn? De ki a fene vagy? Hadd nézzelek már meg. Magasabbra? Jaj, csak nem cunami lesz itt. Hogy bebaszna. Negative 1. Negative 1.5. Na mi a fene van? Hello. I'm all ears. What do you Te want? egy ork vagy. It's Mount Andor. By my assessment, the eruption should be taking place soon. Vulkánkitörés. Very soon. Hát a vulkánkitörés elől hiába menekülnénk egy szigeten.
Az Andor hegy. You new here or something? Oh, that's unfortunate. Let me be the first to congratulate your poor timing. Regardless, we should focus on the mountain for now. Ah, I don't want to miss it. hát érdekes vagy te itt nekem. Ide vezet a quest. Any time now. De most végig itt fog állni és várni, hogy kitörjön a hegy. What is it? Hát ő dolga. Hát de ez a növényzet ez nagyon jól néz ki. Nem elmondtam már egy jó párszor, de nagyon jól néz ki ez az egész hely. Hogy kéne oda feljutni? Menjünk körbe. Erre te mi vagy? Mókus. De így másznak a mókusok? A Ricky. Ricky itt még életben van. Aki nem nézi a Fallout 4-es végigjátást, most nem tudja, hogy miről beszélek. De se baj. Úristen, egy portál nyílott ki, és ti meg csak itt álltak és nézitek? Mi történik itt? Úristen, de szánalmasak vagytok, ezek Dagonhoz imádkoznak kegyelemért. Nem fogom hagyni, hogy itt feláldozzátok az embert. Aha. Mit csinálsz itt? Fare thee well. Heresy? Itt nem fogtok sacrifice-olni senkit. Miért akarjátok ezt csinálni? Nullifájoltalak titeket. Surely this is the result of our neighbor's dubiety. We conduct this prayer to ask the great Lord may Úristen, de szánalmas emberek ezek. We ask that he take the souls of our neighboring village, those who do not believe Emberáldozatot in our mutatnak be stead, Dagonnak. so that we may continue to serve him in this life, before we are welcomed home to eternal paradise. Nem érdekel, elengeditek azt a nőt. Free from what? She is a volunteer. Mert súlykoltátok biztos. Sparing us from the great Lord Dagon's ferocity. What gives you the right to dismantle our only means of salvation? Én vagyok a Dragonborn. Igen, hogyha önkéntes, akkor miért van megkötözve? Megbrájbolhatnánk. Nem érdekel Dagonnak a mercie. Engedjétek szabadon. Vagy Dagon, vagy a koporsóból fogtok Dagonhoz imádkozni. Did the aliens put you up to this? It matters not. Releasing her will not break her conviction. But since you insist... Bár mondjuk lehet, hogy meg kellett volna kérdezni, miért van megkötözve. Mindegy. Itt nem fognak embert áldozni annak a szemétládának. Why? Why are you doing this? This outsider wishes to test your faith, What's the my plan? child. My faith is strong. I am ready to walk the path of atonement. Szerencsétlen nő szemét jó The besúlykolták. objections of an outsider will not deter me. You see, my children are devoted. They will gladly trade Ez this valami life for a szektás. chance at paradise. Ez a vénfasz. You cannot question my faith. I am loyal Good to the great afternoon. Lord Dagon. Safe travel. Welcome. There is a matter of great concern among my children.
Our Hogy neighbors, gyermekeinek the hívja a Hellions, lakókat, actively tehát work egy to ilyen... oppose our beliefs. Recently, they have been Ez tényleg seen valami constructing defenses to szektás, protect nyomorún. themselves against the reaping. Fools. They cannot hope to hold out against Dagon's Inkább warriors. akkor az If Elianokkal, their vagy kik, defiance ezek draws the sokkal Daedra to this szimpatikusabbnak side of the hangzanak. island, they endanger my people as well. The last thing I need is for the Great Lord to mistake my children for those wretched Hú, de defilers. szánalmas az ember. I need someone to sabotage their defenses, burn their provocation to the ground. Show the Daedra that this side of the island will not incite violence. Ez a leghülyébb dolog, amit hallottam. Do you mock the will of the village? Igen. Perhaps you are not faithful enough to carry out this assignment. Yes. Ezek hülyék teljesen. Tehát, hogyha ezek elpusztulnának, nem sajnálnám őket. Vigilant Keep an Katri, te eye mit out for szólsz el? Daedra. Daedra cannot be reasoned with. Így van. And they only grow in power through reverence. The Southerns are not only misled, they're a danger to the entire island, including us. Ki kell írtani őket, szerintem azt gondolja Chelsea. És én is. I suspect the Westfolk are in bed with Dagon. Metaphorically, of course. He would not spare them from the reapings without reason. I think it's safe to assume Daedra worship is involved. Ja. Hát szerintem akkor őket is el fogjuk intézni. Valami? Oh, it's nothing. I just... Something about this place reminds me Emlékezteti az of otthonra. home. Nem úgy néz ki, mint Skyrim. Szigeten élsz? It's not important. We should remain focused on the here and now. Well, I suppose little harm could come of it. I was raised on a coastline with a similar complexion. I'd almost forgotten how thunderously the ocean crashes against rock and seaboard. Or how statically melodic the chirps of seagulls are. Or the brisk, cool wind, and how gently it brushes against one's skin as they stare placidly into an infinite blue abyss. Ez is igaz, meg ez is. Nem voltam még sose ilyen helyen. Well, don't get your hopes up. Half-deserted peninsulas on the border of High Rock are all the same. This environment brings back a lot of memories, most of which I'd rather soon forget. Rossz emlékeket idéz benne ez. None of them grew up in such a place. The glamour associated with the tropics was penned by excursionists, not natives. This environment brings back a lot of memories, most of which I'd rather soon forget. Ja, ezt már mondtad egyszer. I'm afraid the good ones are so deeply intertwined with the bad that they've become corrupted as well. How difficult it is to recall a moment of bliss without also remembering the way it was stolen away. Well, now that you mention it, there is one event from my childhood I can look back on with contentment. Don't suppose you'd be open to hearing it? Well, on the beach where I grew up, there was a sectioned off portion where the wealthy individuals and their children would swim. My friend and I, we used to fish off a distant dirt cliff just beside it. One day, she caught this monster of a fish. Took the two of us half an hour to drag the thing up. When we finally managed it, we saw the teeth, rows upon rows of them. Didn't know it at the time, but we were standing face to face with a fully grown slaughterfish. Slaughterfish. Ezek nem olyan nagyok. Mi történt?
She freaks out and screams, and this fish just starts squirming erratically, like a Thalmor Justitia observing Talos worship. It manages to get away from us, throwing itself from the cliff's edge and hitting every rock shelf on the way down. So there it falls, just off the shore where the wealthy is swimming. For a moment, we thought it was dead. Then, without warning, it starts wriggling towards them. So, naturally, my friend starts trying to reason with it, right? She calls out, "No, not that way, you live over here." But of course, it's down there just tossing her advice to the wind. I suggest warning the nobles, but we both know they're not going to listen to a couple of peasant children. There's a brief spell of silence, a single screech, and all-out chaos. They see it and emit screams louder than a banshee passing a series of kidney stones. I'd never tried so hard to conceal my laughter before or any day since. Még a jó memóriáid, emlékeid is morbidak mondhatnánk. Decades later, I took an interest in magic and inducted her as my apprentice. From then on, we became more than just friends. Then she... I'm sorry, I've rambled long enough. We've got better Ajaj, things to do. lehet meghalt a nőci. Ebből kiderült az is, hogy nőci volt a párja. Tehát vele is biztos románcolhatnánk. Nothing I'd like to talk about. Románcolhattunk volna? Till the next time, then. What's the plan? Mit gondolsz? I want to hear Konfliktusról. both sides first. Igen? I'll be honest. I don't really care for the moral Nem implications of érdekel, either, leszarja az egészet. but I'll be incredibly disappointed if we pass up assassination for arson. Yes, I suppose there is. A crew member of yours approached me with a contract. Na, valaki felbérelte a... You want in on it? I want insurance. There's no guarantee you won't repair the ship and set sail while I'm away. As long as you're within earshot, I have the possibility of getting off this rock. Ez biztos tetszene neki. Of course. I'm an assassin, not a thief. When the body drops, you'll get your share. De kit kell I'll even let megölni? you pick between septums or the local currency. Trade secret, Dova. I don't disclose the identities of my clients. Dóva. They just offered compensation for a hit. There's no need to bring the Night Mother into this. He supplies the neighborhood with moon sugar. It's the secret ingredient in Old Crescent, this island's attempt at a potable rum. Problem is, no one's seen this drug peddler in over 5 years. Nobody that's willing to talk, at least. That makes locating his whereabouts our first order of business. Not exactly. His gimmick is that he's the only one who's managed to grow the moon sugar cane out here. Concealment and confidentiality are his ways of ensuring he dominates the market. Not yet, but they'll be easier to locate than the Valami target is. rejtett embert már As soon találtunk as az I egyik have something, barlangba, I'll let you akivel know. nem lehetett semmit sem beszélni. És Hardennek megcsináljuk a küldetését, nagyon jó. Hát ezekkel nem tudom, mit fogok csinálni, ezekkel a szektásokkal. Ha választani kell, akkor inkább a másik faluval szövetkeznék, akik védműveket emeltek a dédrák ellen és harcolnak. Azok sokkal normálisabbnak tűnnek, már így hallásra is. Na de fókuszáljunk erre a küldire.
Lehet, hogy itt át kell majd repülnem. Biztos van út, ami oda vezet. Igazából repülhetnék néha. Előről is meg tudjam csodálni ezt a gyönyörű szigetet. Itt van a város, akik harcolnak inkább, ugye? Ugye itt tényleg, mintha vulkanikus tevékenység zajlana ott, ezek a tüzes köpetek. Mennyire... De mi a szar vagy? Úristen! Van fogling! De milyen rusnyaférgek vagytok ti. Fogling por. Ezek olyanok, mintha a Witcherből szöktek volna. Lehet, hogy onnan szöktek. Ezek meg már meg is ijedtek. Ne szurkálódj! Ide rusnyapofád van. Meg ki... Jézusom. Nem, mintha ki lennének belezve és még mindig szaladgálnak. Elvisszük a porjukat azért. És most hirtelen olyan Witcheres is lett a zene. Kijövök már itt a szélre, hát ha lesz valami. Date location discovered 4/5. Stargazing. Itt lehetne stargazelni, ami nem is tudom, hogy van magyarul. Csillagot figyelni. Ez elég romantikus hely tényleg. Úgy ezzel a fémtőrrel fogsz harcolni, mert ez acéltőr. Nem tudom, de jó fegyverzetet meg felszerelést kellene a csapatnak szerezni. Itt egy barlang. Blue Star Cavern. Kék csillag. Barlang. Cavern, vagy mi az? Kék csillag. Az mi lehet vajon? Alright, this looks like the place. Mi néz ki ez a hely az? Would you mind waiting here? Aha. And miss out on an assassination? Na, You're crazy. itt beszélgetnek egymással. Calling it an assassination is awfully generous. Fine. But you owe me for every minute I waste away in boredom. We'll keep the exit secure. There's something ahead? I want to hear both sides of the story before I mindenki form azt an mondja. opinion. Honestly, the Southerons are strategically incompetent. Így van. The fumes from the volcano must have melted their cortexes or something. When faced with a potential invasion, you prepare your defenses. It's as simple as that. If diplomacy was an effective solution to warmongering, there never would have been a Stormcloak uprising. Farewell. Mehetünk akkor be? Akkor csak ketten megyünk ide be, úgy tűnik. De szerintem elegek leszünk. Greetings. Ketten is. Hello. That's him. You want to do it, or should I? Én beszélek vele előbb. What? Why? Because we have to kill him. Why would I want to know him first? I don't need that on my conscience. Well, if that's what you want to do, I... Én beszélek vele, nehogy valami jó embert You know öljünk how már this meg. has to end.
Hát azért rájön meg a menet. Részeken elvállalt, hogy megöl valakit, azt lehet, hogy jó ember. Out visit. Deranged Outcast. Hát mondjuk elég derangednek néz ki. Who are you? Step back! Demon, step back! Okay. Yes, I was okay once. Before they took me from myself. Elvitték saját Before they magától. fabricated the very cogs of my Meg mind. fabrikálták I've once az to agyának a... remember. Micsoda? Nobody on this side. Poor bastard. See, De mi a fenét csinált? Én this még is exactly beszéltem why vele. we shouldn't get attached to social outcasts. Ja, igen, amúgy. And making great progress too. I think he even managed a coherent sentence at one point. Miért vagy ilyen seggfej? Aiden. I took no pleasure in it. Let's just get out of here, alright? Beszélgetek az emberrel, aztán meg ide jön leszúrni. Hát ez nagy seggfejség volt már arra, hogy... És leszarom, hogy lentebb ment a kedvelési szinted. Azért ez így nem. Ki tudja, lehet tudott volna valami érdekességet mondani. Még egy ilyen, ott pofán leszel baszva. 6 darab ebony ingot, az jó. Amúgy arra gondoltam, hogy lehet, hogy kovácsolni kellene valami jó felszerelés, mondjuk először a Huginak, aztán pedig a többieknek is. Csak az rengeteg alapanyag kellene. Why are you looking at me like that? Did I do something unpopular again? Mi kedveltek most, vagy mi? Searching for something? How goes it? Dovahkiin? All right Hello. then. Nothing right now. Of course. Need something? Oh, I never have anything on my mind, Dova. Farewell. Na. De várjál, mert te rád. Stay to your Nézzük business. csak. At your service. Alright, what have you got? Swords, bow és light armor tud használni. Van egy saját névre szóló kardja. Íja. Akkor kapsz light armort, bár nem érdemled meg igazából. Megkapod ezt. Így. Goodbye. Jó nagy armor Did amúgy. you say something? Na. Várj és beszélj vele később Haydennel. Hát akkor addig... Ez is az. Ó, mindenkivel várni kell. Még nem jöttem rá arra, hogy mi ennek a tematikája ennek a... ezeknek a questeknek. De akkor menjünk és próbáljuk meg segíteni az Eliona Village-nek, az itt van nem messze. Leégetni biztos nem fogjuk. How goes the construction? We're ahead of schedule, sir. At this Na, pace, építik a védműveket. will be operational in a few short weeks. Pár hét múlva készen lesznek a védelmi rendszerek, azt mondja. Why, hello. Do you mind if I burn down your walls? Ezt így megkérdezhetnénk, ugye? Our neighbors to the south may have the intellect of a moldy sweet roll, but they've managed to get one thing right. This recent wave of Oblivion Gates is no coincidence. The reaping is nearly upon us. And yet how do they respond? They throw up their hands and ask mercy from the Daedric Lord Jó, of elég szánalmas Destruction. szerintem is. As if Dagon cares at all for their pleas. They paint this half of the island as an easy target for a Daedric invasion. Well,
He can sacrifice his people if he wants, but I'll make no such offering of mine. Segíthetek? Yes. But this stays between the two of us. The Sutherland's elder is a threat to the safety of my people. I've seen him watching us as we construct our Igen, azt is defenses. akarta, hogy felgyújtsam a I helyet. suspect he might be developing a plan to sabotage them. Ja, én I lettem want volna a you terv. to silence him before he's afforded the opportunity. We needn't worry about that. His second in command is a weak, timid man whose complacency will make them easy pickings for the Daedra. Amúgy azt a küldetést adta nekünk a Warden, hogy hozzam össze itt az embereket, de igazából mindenki nagyon utálja egymást tényleg. Of course, but tally not. The sooner he dies, the sooner my people Tehát are azt akarja, hogy megöljem a vezetőjüket, aki ugyan opening at an accelerated pace. Make no mistake. lehet, hogy meg is érdemelni. Greetings. Soon dawn. All will be ready, sir. Dagon Should there be? crumble at the forefront of our Nem lehet kikérni a izét? You've worked tirelessly to get us here. Honestly, Time may the be Sutherlands, essence. Igen. when faced if diplomacy was an effective solution to warmongering, there never would have been a Stormcloak uprising. State your business. This might sound a little random, but do you believe in redemption? Megváltásban? Do you think it's attainable? Can a life of sin be displaced by one of virtue and selflessness? Can the souls of the corrupt or those led heedlessly into corruption be forgiven? Aha. Or is redemption merely a concept mortals invented to cope with guilt and remorse? Még senki se kértek el véleményet, milyen izgalmas. Jó, na itt van, amit mondtam volna igazából. Egy okos valaki egyszer azt mondta, hogy jobb legyőzni a benned lévő gonoszságot, mint eredetileg jónak születni. Na hát ezt most így magyarra fordítani elég bénán sikerült, de nagyjából ez a lényeg. That's a prudent citation. The person who coined it must be very wise indeed. Igen, azaz, és egy hatalmas. You talk to dragons? Oh, right. Of course you do. I was just thinking about my responsibilities as a vigilant. I won't deny that sometimes our methods are radical and unforgiving. But I must remember that the monstrosities we pursue are beyond salvation. My apprentice was murdered by the Daedra. I vowed to seek out and destroy every last one of them, if only to do right by her name. Yeah, convenient, isn't it? On that note, we'd best get back to it. Nem tudom kikérni a véleményüket ezzel a... Don't. Listen. About that crew member of yours I came here to kill. When it happens, you understand it's not Na personal. akarja ölni az egyik... Az egyik, na most elmondta. That's unfortunate. In other news, 2 of the moon sugar distributors have been located. We can eliminate them at your Ki earliest lehet a convenience. célpontja? It might be a good idea to kill them discreetly to not damage your reputation with the locals. But as long as they're dead, I don't care how we go about it. Ajaj. Na megvannak a Until we disztribútorok. speak again.
De gyakorlatilag most elmondta, hogy az egyik csapattársunkat akarja megölni. Ez itt tök gáz. Itt vannak a falak bejelölve, hogy le lehet égetni őket. Ők már akkora ezért mentek egy nagyot. Aztán elfogadom, hogy megöljük azt a bénfaszt. Meg egyúttal várunk reggelig is, mert rohadtul nem látok itt sötétbe semmit. Így ne? Good morning, Dover. Jaj, What might így. you need? Úristen, hogy körbeálltatok, a fene folyik itt. Need something? What can I do for you? I'm waiting. Yeah? Distribútor. Valaki azt akarja, hogy meghaj. Good for them. Ezek drogcsempészek, ezeket meg kell ölnünk, ugye? Yeah? More incoming. What are you made of? Dragonhide? One down. Háden. To go. Nem már. Nem tetszett a villagereknek, hogy megöltem. A picsába. Akkor a village-en kívül kellene az ilyesmit csinálni. Oké, ezt most már tudom. A picsába. Greetings. Várja, nem lehetne valahogy ellenünk hergelni? By the nine. Somebody help! Yield! Aha, ránk támad. Most már önvédelmek minősül, így kellett csinálni. You had it. Try that again. They won't mess with us again. One down, one to go. Nem már, így se tetszett nekik. Hát a fenébe már a villagereket. Did you say something? Let's go. Yes? Murph? How can I assist? This Take better be care good. Hol van az Elder? Yeah? Téged nem lehet felhealingelni? Yes? Alódik itt folyamatosan a nő. What do you want? Yes? Better them than me. Elfogadjuk. I hope it's the right one. That is most refreshing news. See it done then. Meg kell ölni az Eldert ott náluk. Meg is öljük, nem kár érte. Fel akart áldozni egy nőt, akit előtte súlykolt. Meg le akar feküdni az ellenségünknek. A Dédra. Dagonnak. Mérunc Dagonnak. Aki egy seggfej. Naruto futásban oda megyek és megölöm. De akkor lehet mondjuk az egész település be fog rágni rám, az úgy lehet, hogy nem lesz fasza. Megpróbáljuk elintézni, hogy mintha baleset lenne. Azért az egész You want something idióták. from me? Itt is van egy distribútor. Eljött érted a Dark Brotherhood. Get away from me. Never should Your terror ends here. Mi van akkor, hogyha nem én ölöm meg? You will collapse. Most nem bántom. Jaj, nem már. What? Get away from me. We've got a manacled dragon slayer. What do you have? They died a good Úgy. death.
De ölte meg. Nekem közöm se volt az egészhez. Na, és nem bánták a villagerek. Itt kellett volna a másikat is. Nem nekem beleütni. Hol lett Zelder? Hogy nekik nagyon szép kis helyük van itt, és mégis... Mégis hülyék. Nézzük csak meg. Nobility ház. Remélem itt lesz bent éppen, ahogy alszik. Itt senki nincsen. Something on your mind? Kár. Wow. Ó, esés. Ad. Hol lett ez a marha? Várjál, mert ezek azóta itt állnak, és a nőt megint megkötözték. Mi a fene? You cannot question my faith. I am loyal to the great Lord Dagon. Nagy Lord Dagon. Greetings. Ó, bakker, hát itt nagyon nehéz lesz úgy megölni, hogy a fenébe kéne csinálni. Nincs meg a silent casting. Tehát nem tudok sneak attackot tolni rá. Esetleg megpróbálhatnám úgy, hogy mondjuk conjurolok mondjuk egy ilyet. Hát de ez így rohadtul nem fog menni, úgy meglátnak, megölnek, meg minden. Vagy hát megölni nem fognak, de hát akkor is. Hogy kén, úgy, hogy jó legyen. Várjunk. Hopp. Úgy kell, hogy rálássak. Állj. Húzok lefele a szikláról, az a baj. Hát nem vagyok egy sneaking típus, meg szerintem nem fogom tudni egy levésbe megölni. És nincsen íjászat erősítő potionunk se. Mindegy, próbáljuk meg lelőni. Szerencsétlen idiótát. Hey, look! Halfwits! Picsába. Hát lófasz nem sebeztem rá. Ó, még kidodzsolta a lövést. Meghalt. Regádom nőtt mindenkivel. Viszont... Na. Mindenkinek tetszett az, hogy megöltem, viszont... Úgy néz ki, hogy nem rágtak be rám. De érdekes volt. Mit szóltak ahhoz, hogy megöltem a vezetőt? Now, if you'll excuse me. Nem hiányzik senkinek, ugye? Igen, nem égettük le a falakat, megöltük az Eldert. Akkor szerintem most visszamegyek, azt megmondom a Zelionás Eldernek, hogy megcsináltuk a melót. Yes? Mindenkinek növekedett 4-jel a kedvelési szintje. Azért az úgy jó. What can I do for you?
Welcome to the Thank you, Outlander. Köszönjük, Outlander, 750 sísát kapunk. I hope this will suffice. Nagyon jó, segíthetek még Good valamiben? morning. Semmibe. Safe travels. Yeah? What might you need? Iron Atronak. Nézzük csak. Tényleg csináljunk majd meg egy ilyen mellékküldőt, mert még azt nem is néztem. Felvettünk ilyen kill questeket. Ide kell menni, nem is olyan messze. Nézzünk egy jó utat, hát ha van, ami oda vezet. Hát így lehet, hogy nem leszek jóba a másik faluval, sőt egészen biztos. Hogy a fenébe fogom itt egyesíteni az embereket. Eddig nem úgy tűnik, mintha lehetne, csak úgy, hogy oldalakat lehet választani. Vagy az Iron Atronak azért elég. Ó jaj, hát ez azért, ez jön. Öljetek! Semmit nem sebez a jégre. De szerintem dramorák kellenek. Immunis a jégre teljesen. Olyasmi, mint egy robot. Most nézem, hogy Katrinak izéje van, nyílpuskája, de azt mondta, hogy mágiával operál. Nem olyasmit mondott? Na, nagyon szeretnek a városlakók. Draw your blade, mortal. Mi a fene? I wish to test your alleged merit for myself. One on one. Zabok. No help from your pets. Test my merit. Your worthiness in combat. If I'm to pledge my servitude to a mortal, I want to know they are deserving of it. Miről beszélsz? Mi van, ha nem akarok harcolni? Te egy remora vagy? Hát ez egy hülye kérdés lenne. Te egy remora vagy? Mortals have such an arrogant name for the kind. Yes, I am. In your tongue, at least. First we duel. Only then will I explain my master's intent. Provided your head is still attached. Ajaj. Oké, 1v1-ezzük a dramorát. Regard with Zavok increased. Micsoda? Nem talán egy remora követő lesz. Hát szegény, az így nem nagyon bírta az a helyzet. By the realms, my master was right. You are worthy. Két jégcsapot kapott. Apologies, mortal. Mit csinál éppen? He relinquished his power over me temporarily, so that I may ensure your survival. He will not permit your death before the prophecy is fulfilled. The warden of this coast. I served his house up until just recently. A warden szolgálta. És ő mondta, hogy jöjjön engem szolgálni. Honnan tudjam, hogy bízhatok benned? A kind is constrained to their oaths, master. Mine is to ensure your survival. I will gladly decimate anyone who would harm or even mortally annoy you. Until the prophecy is complete, your safety is my highest priority. Új társunk van, azt a mindenit. Olyan őt is meg lehetne románcolni? This surprises you. My former master has many ties with the Daedra. Kind servants are just one of them. A kind cannot serve two masters.
By the rule of Dagon's hierarchy, I am obligated to fulfill my former master's wishes. Aha, csak addig szolgált őt, egészen eddig. Innentől minket szolgál. Nem tudom, hogy ez mennyire fog tetszeni vajon Katrinak. Ő nagyon nem szereti a dédrákat. If I manage to kill them, then they are weak and unworthy of their service to Lord Dagon. By thinning the herd, I keep my brothers strong, Master. It is a great honor. Oké. Nem fogok Dédrával dolgozni, nem akarom a segítséget Dédrának. Oké, most beállhatsz a csapatomba, mondhatnánk, vagy várjál a hajón. Inkább várjál a hajón, most így megyünk együtt egy ideig. As you wish, Master. Biztos, hogy nem fognak kijönni Katrival, azt már előre látom. There's a cave not too far from here that's tainted with Daedric Van egy magic barlang and nem messze itt, meg van fertőzve Dédra mágiával. I'm willing. I'd like to investigate and Ki kell root out nyomozni a the evil helyzetet. that dwells within. I overheard mention of it from a reliable source. From a reliable source? If what I heard is true, then yes, most definitely. Fair point. But this one is different. The evil that resides there, it must be purged. But the less you know of it, the better. Telling you would compromise the deed. Ajaj, mi a fene? Nem tetszik ez nekem, de oké, tartsd meg a titkot. It's not like that, It's the spirits I don't trust, not you. We should head there as soon as possible. Oké. All right then. Na, neki is van egy küldetése most már. Hova tűnt a bérgyilkos nőci? Menjünk, adjuk le a... Pont ki akartam lootolni ezt a jószágot. Iron Atronak Ore. Ez biztos valami nagyon jóféle anyag. Én szerintem mindent viszek magam, valamit csak mozdítható, mert ki tudja, hogy mire lesz szükség. De ha megtellek, akkor elő a Deep Storage-sal. Te mit csinál a nőci? That's the last one. Thanks for your help. We just have to wait. Our target will need people to fill these positions soon. When he starts recruiting, we need to submit our applications. Oké, de mi a bajod neked, Jade? Neki valami baja van, úgyhogy lehet, hogy mégiscsak kicserélem a Dédrára, hogyha lehet még. Dédra? Why have we stopped? Nem csak az equipmentjét. Úgy látom, hogy csak a hajón lehet csapattársat cserélni. 750 seashell. Ez már rengeteg, úgyhogy lassan elkezdhetnék vásárolgatni azokból a dolgokból, amiket lehet a kagylóhéjért venni. Vajon tanítós bácsik járkálnak errefele? Van itt egy ilyen, hogy Return for Reward, ezt nézzük csak. Nem vettem fel a rewardot, miután megöltem a lényt. What's the plan? Na, megjavult a nő. Itt lehetne rengeteg jó képet csinálni. Ezen a helyen is kellene is thumbnailnek. Ez is milyen szépen néz ki ez a hely itt. Wow. Shall we get moving?
You there. You come from the mainland, right? Brajek, ha Are you carrying any septims by chance? Lampi. Miféle neved van neked? Just so happens I'm the only tradesman on the island who barters in gold. If you're looking to trade, I'm the one you need to talk to. Trader. Unlike the rest of these sods, I plan on getting out of here one day. Hát egy nap ki And akar jutni seashells innen. aren't gonna be any good when I make it to the mainland. De ő arannyal kereskedik, de ő nem fogadja el a seashelleket, amik Anything you can kagylóéjak. imagine. Lássuk, hogy miféle árud van. Dédra nyilak. Nagyon rossz fegyverek. Gyenge armorok, nem túl nagy a választék. Tehát ilyen Necklace of Health, tehát lehet, hogy venni kéne csapattársaimnak, mert nem hoztam magammal ékszereket, meg semmit. Meg felszerelésre, meg Extreme Health van. Hát igazából rengeteg goldon van, tehát nyugodtan megvehetek bármit. Egy ilyen gyűrűtve simán meg a nyakláncot és health-et növelni. Egy ilyen smithingeset is viszek, mert hogyha lesz alapanyag, lehet, hogy smithelni is fogok valamit a csapattársaknak. Varázsló jelmez. Vajon tudják használni a potionöket? Mert akkor bevásárolhatok ebből is. Azt még nem néztem, hogy tudják-e. Én nem veszek addig többet. Fury. Ó, rengeteg kovácsolási alapanyaga van, ami nagyon jó. Corundum, Ebony. Rengeteg fém. Ami még jól jöhet, mert csinálni akarok dolgokat. Lehet az lesz, hogy felvásárolom ezeket a fémeket mindet. Vasat is, meg mindent. És megnézem, hogy milyen ruhákat vagy armorokat lehet készíteni, hogyha találok egy kovácsoló helyet. Hát remélem, hogy korundomból vagy valamiből lehet készíteni jófajta ruhákat, mert venni nem igazán tudok. Le is vagyok terhelve, úgyhogy itt az ideje elővenni a Deep Storage-t, ami nélkül nem is tudom, hogy mi lenne velem már ezen a ponton. Hol van? Yes. Csak az epilepsziát ne. Várjunk már, amúgy hoztam én magammal egy pár dolgot, pár botot, egy helmetet, sweet rollt meg. Jaj, de leraktam a pár cuccot, hogy ne súlyozzon, amit már épp ideje volt. Korál. Találunk egy kovács műhelyt, akkor meg kiveszem és megnézzük. Húha, ez így. ...357-es súly, ez azért rohadt nagy. Mi a fene súlyoz le ennyire? Dédra... Ó, most nézem, hogy van egy full set ilyen Dédra öltözékem, amit oda kéne adni valakinek, aki szereti a heavy armorokat, és állítólag a hugunk az. Vagyis... Hogy a fenébe jövök a hugunkat? Már elfelejtettem. Need something? Iriel. Amúgy elég elfes neve van. Tehát még akár lehet a hugunk is, tényleg. Speak quickly. És ő ölte meg ezt az embert. Na. Kill the Minotaurus kell megölni.
A Minotaurus itt leledzik. Akkor menjünk innen. Remélem a hajón van valami kovácsműhely, csak van. Hogy tudjak szerkezgetni dolgokat. Expózolva vagyunk. Mi történt itt? Úristen, mi történt? Jaj. Mi történhetett? Is there something I can do for you? Tényleg ott vannak a Minotaurusok, ide látom őket. Nagyon veszélyesnek néznek ki. De nem egy Minotaurusról volt szó? Nem is lehet velük beszélni, mert nagyon agresszívan néznek. Agresszívan is jönnek. Nagyon jönnek amúgy. Mi lenne, ha megállnátok ott? De várjál már, mi a fene? Azok ott ki a fenék? Vérfarkasok, meg mindenfélék vannak arra. Ébresztő, Háden, mit csinálsz magaddal? Honnan jöttek elő a vérfarkasok? A dramorák nem bírnak el a minotaurusokkal. Erre, mert te mi a fene vagy? Oké, ezek itt ellenségek. Neki meg kell halniuk. El kell kelteni a népemet. Egy megvan. Ezek itt outcastok. Hú, de nehogy villager találják el. Oké, Jade-nek ez tetszett. Hol van a Katri amúgy? Villagert megölték amúgy. Ébresztő Katri. Megvan mindenki? Megtámadták a város izék. Honnan a fenéből jöttek ezek ide? Állítólag megölték a dremorák a teheneket. Barbarian hero ruha. Most vettem egy csomó alapanyagot, hogy gyártsak ruhákat. Tehát ezek egyik se jók, úgyhogy inkább gyártok én. Na, Shield of Isgramor, ez viszont elég komoly pajzsnak tűnik. Hazavisszük Irielnek. Valami kemény... Micsoda is kellene neki. Mit használ a fegyvernek? Ilyen axot. Axe. Na, szerintem megvannak, bár biztos elmosott pár embert. Vérfarkas. Az is outcast volt. Tegyük el a bundáját. Emberi hússal meg nem akarok járkálni, mert ez nem egy kannibálos végigjátszás. De hol vannak a minotaurusok? Hát ha van náluk valami jó loot. És az a dremorák megölték mindet.
Várjunk már, szerződés, az nem egy Minotaurusra volt, itt meg volt 3 is. Itt Minotauruskodtak. Hogy néztek ki amúgy? Hadd nézzelek már meg alaposabban. Hopp. Amúgy ezek is lore-friendly lények amúgy. Olvastam már Elder Scrolls lórokat, és tényleg vannak Minotaurusok ebben a világban is. Naga Clan Leader, nagák viszont nem hiszem, hogy túlságosan lore-friendlyek, vagy talán mégis, nem tudom. Itt élnek és kész, és jó megölték őket a Minotaurusok. Jaj, onnan jöttek, most nézem, ott van valami kis település. Ilyen bandit camp-szerűség. Fel van húzva valami. Felhúzták itt az elégetett embert a rúdra. Meg vérfarkas fejeket is tűztek ide, de hát az egyikük vérfarkas volt, nem értem én ezt. Lehet sütögetni finomat. Hát disenchantolni nem igen kell szerintem semmit már, de azért megnézem. Szerintem tudja, hogy megvan nekem már az összes enchant. Az összes. Shall we get moving? Ó, még több alapanyag gyártani is Ebony X. Na hát ezt oda fogjuk adni mindenképpen. Irielnek, ez neki való. Meg azt a nagy durva Dremora öltözéket is. Egyenlőre még nem csinálok újat. De én új modos izéket akarok csinálni mindenkinek. Hát van rengeteg jól kinéző armor set mod, amiknek egy töredékét se használtam ki még a végigjátszás alatt. Na. Ugye olyan szép ez a hely, nem is értem, hogy miért akar innen bárki elmenni. Hát a 30 évente történő reaping miatt gondolom. Meg is válaszoltam a saját kérdésemet. Beszélni kell Jade-del megint. Lehet, hogy van új melója. Tényleg vár egy Jade is íjász. Rengeteg íjász van ebben a csapatban. Our target's made his move. He's asking for potential recruits to meet him in a secluded cavern north of the island. Good chance that's where he runs his operation. He'll want to interview us, get a feel for why we're applying and if we can be trusted. While one of us keeps him talking, the other will have a pristine opportunity at silencing him. Aha, tehát beszéltetni kell és kivégezni. I have my preference, of course. But as the guest of this operation, you're welcome to choose for Tehát yourself. választanom kell, hogy vagy az leszek, aki beszélteti az embert. I scouted the area earlier. There's a vantage point clinging to the outer wall of the cave, overlooking a gap in the roof of his office. One of us should be able to send an arrow through it, but we'll need Hát the én nem other to tudok keep it íjászkodni. occupied. What can I say? I'm good at what I do. Never go in blind was the golden quote of my sanctuary. Well, that and never strike from the same place twice. Come to think of it, Ez mind a kettő jó we're very tanács. fond of telling us what not to do. Mit szeretnél te csinálni? Én azt szeretném, hogyha ő lenne az íjász. Én majd beszéltetem a pasast. I'd rather take Na, a shot. akkor megegyezünk. Te ölöd meg a targetet, én beszéltetem. Excellent.
You'll only need to distract him long De enough nem for tudok me to lőni get amúgy into se. position. After that, just give me the signal and I'll drop him. Úgy, szignál? Oh right, that would be a good thing to establish beforehand. Up to you, I guess. So long as it's subtle. Ah. Touch my chin, bólintok, ásítok. Jó, ezek de... Ennek van valami befolyása vajon, hogy... Azt mondja, subtle legyen, tehát ez biztos, hogy... Touch my chin, hát ez meg túlságosan... Nem tudom, bólintás, az meg nagyon... Én észre se vetném, hogy bólintok. Hát látványosan megpróbálok... ásítani. Good enough. I'll keep an eye out for it. Oh yeah, there was one more thing. Apparently, this madman sold his soul to Mehrunes Dagon in exchange for the moon sugar cane. Moon sugar cane. The hideout might be crawling with Daedric lackeys. Ajaj. You can thank the crew member that set this contract up for that. She just made the information Na, és női valaki. Nő volt, na hoppá. Consider that an unintentional hint. I won't disclose anything else. Tehát az egyik nőt szibérelte fel. Bár mondjuk ezzel nem szükítettük le nagyon a kört. That's between you and the client. If she wants to tell you, she will. Sure, the sooner the better. I don't want the role of distributor handed out before we get there. Oké. Szerintem ezt megcsináljuk, mert ez elég érdekesnek hangzik. Várjál, mit kell csinálni? Még egyszer. Meg kell érkezni a hideouthoz Jade-del. Nagyon jó. Hideout. Deep Root Cavern. Hát már voltunk is. Hát akkor azt hiszem tudom, hogy kit kell megölni. Tök véletlenül lementünk oda. What might you need? You're here for the job offering too. Can't blame you. Isn't every day an opportunity like this arises? Aspirinos disztribútor. Dremora csúl. Ja, vannak Dremora emberei. Azt mondta, hogy kövessük a Dremora. Miféle hely ez? Várjál, mert nem emlékszek, hogy így nézett volna ki. Vagy mégis? Most jól látom, hogy a dremorákot kapálnak. Nekem ezt látnom kell. Vannak saját dremora csicskásai. Várjál, mit kapáld? Itt a izét nyomják, úgy látom. Ugye ez a moonsugárnak a növénye feltűnően hasonlít a... Hogy is hívják rá? Marihuánára. Cannabis bokor. Na? Mortal, you, the master will see you now. Oké. Leave your weapons at the door. Nincsenek fegyvereim. See to it then. De nincsenek is fegyvereim amúgy. Aha. Tehát beszéltetni kell az embert, úgyhogy... Take a seat. Le kell ülni. Make sure we're secure, will you?
Most még felvételezek itt. Monel. Just a precaution. Now, Monel. sudden moves toward the door, and I'll have my servants cut you down. Consider that a guarantee. Ó, mert nagyon félek a szervantottól. Now then, why should I choose you over the many others who have gathered at my doorstep today? Nagyon good distributor lennék, mert egy kemény munkás ember vagyok. El tudok intézni dolgokat hatékonyan. Azt hiszed, hogy fel tudod venni a Dragonban vagyok, és jó vagyok mindenbe. Ja. De akkor lehet beijedik. Rather blunt, but I like the confidence. You understand why I live in a secluded cavern, I assume. So, what makes you think I can trust you to keep my recipe and ingredients confidential? Get out of my office! Nem jó, elbasztam. Appicsám, ez így nem jó. Megpróbálom a Dragonbornos vonalat, de akkor meg lehet azonnal. Take a seat. Make sure we're secure, will you? Hogy kéne ezt a beszélgetést elintézni? Now then, why should I choose you over the many others who have gathered at my doorstep today? Ja, I don't quite follow the title, but I like the confidence. Igen? I don't quite follow the title. Ja, légy ne bagolj ebbe. I like the confidence. Of course. Now then, why should I choose you? I don't quite follow the title, but I like the confidence. You understand why I live in a secluded cavern, I assume. So, what makes you think I can trust you to keep my recipe and ingredients confidential? No doubt. Do you know I keep Daedra as my guardians? Loyalty. A Daedra would sooner face the void than turn on his master. I see that same potential in you. Igen. Very well. I'll send an underling to retrieve you if you are outperformed. Until then, I expect you to refrain from speaking of what you've seen today. The consequences for crossing me are undesirable. We're done here. Mit kell csinálni? Ásítani. Am I boring you? Do you have some nerve insult my hospitality like that? And what makes you think I have time for them? Just because you made a good impression doesn't mean you can test me. Doubtful, but... Na most kell a szignált adni. Go on. I'll have to take your word for it. I'm no alchemist. Either way, De már nem I'm tudok content with my ásítani. current method for now. Na, végre. Ásítás. Jobb. What are you looking at? Worms. There is an assassin among us. Várjál, minket nem bántanak, úgy néz ki. Na, akkor jól csináltam, ugye? Azért készenlétbe helyezem itt a full. Nem baj, hogyha én akkor lelépek, ne? Szervusztok.
How'd it go? Is he in a good mood? Oh, divines be praised. I hope I get the job. Reméljük, hogy megkapod a munkát. Thanks. Nem raktunk le semmilyen fegyvert, úgyhogy mehetünk, és nem is rágtak be ránkkal. Mehetünk szerintem innen, ugye? Gyorsan még nem térnek magukhoz. Szerintem ezt jól csináltuk meg. Majdnem elbasztam. Hello. It's a shame we live two completely different lives. Na, nagyon tetszett neki. We'd make a pretty good team. Yeah, maybe. But assassins and heroes don't mix. If not for the bizarre circumstances we share, I doubt we'd have ever met. I don't think you'd be the same if you weren't blessed by Akatosh. But I'll bite. If you could be anything at all, aside from the Dovahkiin, Ez jó kérdés. what would you be? Assassin lennék, mint te, mágus lennék. De mágus vagyok amúgy. Milyen jóféle. Okay, but for this scenario, you can only pick one. Sithis, it's not meant to be taken literally. Ó, hát akkor mágus lennék, csak is. You'd be conceding a lot of your popularity with the people of Skyrim. Though, I can't deny it'd be a useful skill at times. Me? Well, I guess there is one career that's held my interest from the time I was little. Just promise me you won't laugh. Well, gods, this is going to sound corny. I've always wanted to be a dressmaker. Hát ez egy jó kis meló. Something about growing up in the Imperial City, I guess. The businesswomen and nobles flaunted the most extravagant dresses Na, nagyon szép imaginable. ruhák tetszenek neki. From lustrous red velvet to opulent black leather. I often wondered how it must feel to be clad so elegantly. A beggar's girl should have known better. And yet, that never stopped me from dreaming, even to this day. It's a child's dream, nothing more. I digress. Good work today, Dova. After I talk with our client, I'll hand over your cut of the reward. Meg lehet lágyítani Jade-et, hogy ne csináljon nekünk bajt. Na, ez jó kis küldetés volt. El kell hagynunk a hideoutot. Hát menjünk mondjuk ide. Cicis néni. Ez a kedvenc szobrom a játékban. What do you want? Na, elhagytuk a helyet. Erünk Katri is adott nekünk a küldetést, meg kell érkezni valami barlangba, akkor azt is nézzük meg, megint egy barlangba kell menni. Elionától.
Mondjuk lehet, hogy nem ártanám várni reggelig, hogy többet lássak. Valamit nem mondott el erről a helyről nekünk. Vajon mi lehet a titka? Lehet, hogy ő bérelte fel a Jade-et, hogy megölje a drog kereskedőt, mert ugye tétrával üzletelt, ugye? Micsoda? Well, well. After all these years, you still can't live with it, can you? Sabrina. I'm flattered. This creature will prey on your subconscious, planting thoughts and molding memories to fit their demonic infatuations. Oh yeah. Do not pay their words any consideration. We must resist. Ellenállnunk kell. What lured the faithful tongue of Dagon to be pinned by her own snare? Did you develop a conscience? Or is this our master's final command? Or perhaps... Yes, of course. But you haven't told her, have you? Ironic. Be silent, spirit of the damned! Ajaj. Ne vicceljünk már. Oh, this is going to get ugly. Harcoljatok, harcoljatok! Ó, Jade már lement hídba. Neki mindenképpen kell valami erősebb felszerelést gyártani, mert Oh, that's gonna scar. This one's injured. ó jaj. Pure luck. Te ne nyilazzál. Aha, még patronokot, hát akkor én is. Előre. Hol van a Hayden? Ő is lement hídba. You shouldn't stay in one place for too long. Come on. Menni kell tovább. Miféle hely lehet ez? Ó jaj. You come here seeking redemption, yet you cower from the magnitude of your transgressions. My dear, this road has no inversion. You know what you are. Olyan mi lehet a titka Katrinak? Van... Katri the Murderer. Hoppá, Katrinét csak ez egyértelműen. A tribute to all your sins. Do you like it? What is it? We need to get out of here. Now. Nyugodtságban nem bánik. No, stay and observe all you served faithfully to establish. Escape az a küldetés. Mik ezek az iratok olyan? Handwritten note. Katri the cheat. Katri the spy.
Katri az imposztor. Valaki nagyon mérges Katrira, hogy ennyi külön levelet írt neki. Nem állunk túl jól így. Rengetegen vannak. Ébresztő. Elég masszívok, meg rengetegen támadnak egyszerre. Hol van Katri amúgy? Őt nem látom. Katri. Ezeket el kéne vinni? Ezeket az írásokat? A Trickster is Katri. Kíváncsi vagyok, miknek nevezik még. Deserter is. És áruló. Meg mészáros. Something? Ki lehet ez Katrinak? Stendar, protect us. Hát... Of course. Itt is vannak iratok. Hogy lehet vajon kinyitni a... Várjunk. Egyértelműen le van zárva valami. Megvan a hangulata ennek a helynek. Így zeneügyileg is. És kicsit félelmetes. Hogy kéne kijutni? Á, nem. How goes it? Vajon vaksi vagyok megint és nem veszem észre? State your business. Yes. Hát akkor próbáljunk meg másik irányba menni. Aha.
Hoppá, itt vannak. Itt vártak rám. Have a nice day. Hát de... Erről jöttünk be. Escape completed, megvan, csak ki kellett jönni. You okay? Jó, mi az Oblivionban volt az? My shot had redemption. I thought I was ready. I disagree. The more you know about me, the more these spirits can use as a leverage to drive a wedge between us. Knowledge of this caliber is dangerous for both of us. Just know that I'm not the person you think I am, but I'm also not the person I once was. The spirit is stronger than I thought possible. I will need time to ponder the meaning of this, and a way to counter her tactics. Mi a fene lehet ez a csaj? Barátnak tart most már minket. Oké. Uh-huh. How do you want your share of the reward? Gold vagy seashell? Legyen seashell. Not a problem. Half the profit, as promised. Thanks for the help back there. You'd make a fine addition to the family. If you ever grow tired of being the world's savior, we'd be lucky to have you. Still on about that? Look, I get why you care for them. You have a good dynamic going. If you end up despising me for what I have to do, well, I won't blame you. You know I can't. A grieving widow, last name of Servius. The crew member I have to silence set events in motion that killed her husband. Oof. The Black Sacrament was performed as a means of justice. This companion of yours isn't innocent, for what it's worth. Ki a fene lehet? I've said it before. It doesn't matter what I want. I'm a member of the Brotherhood, not some soldier of fortune. I can't pick and choose. If I could, This isn't the first contract I'll regret. And it won't be the last. A father of 3 who owned a farm north of Shadenhall. His wife had passed to Whitbane the winter before I arrived. I went undercover for months as a farmhand to earn the Brotherhood's bonus. I learned more than I needed to about the family. Their hobbies, hopes, dreams, ambitions.
and the love and trust they shared for each other. The same trust they would later extend to me. And I had to be the one to take it all away. The time came, I made the kill. That would have been the end of it if his daughter hadn't been standing across the hall. The look in her eyes when I slit his throat. It wasn't anger. It wasn't fear. I can't describe it. But I've witnessed that expression too many times. The Guild is who I am, who I've always been. I was a malnourished beggar's girl before the Brotherhood found me. I owe them everything. Aye, aye. And if I fail this contract, I'll lose it Keményed all. a csaj. The farmer was just the first. I have a history of getting attached to my victims, and after that incident, sparing them. My sanctuary's taken notice. If I let it happen again, I've been instructed not to return. I'm honestly not sure why I'm telling you this. It's only going to make it worse. Look, this was a mistake. Forget I said anything. Kezdenek itt bonyolódni a szálak. Ki a fenét föl? Nem tudom, még nem figyeltem meg, hogy a targetet si vagy hínek nevezi. Tehát valaki olyat kell megölni, aki egy másik ember halálát okozta, és a felesége annak az embernek bérelte fel. És valami Servius a neve. Várni kell. Szerintem itt is várni kell. Akkor ez érdekes, tehát így időnként várni kell, értem. Na, szerintem azt fogom csinálni, visszamegyek a hajóra megint. Az SS deficitre. Lehet, hogy Haden az, aki miatt azt tudnám elképzelni, hogy részegen megölte valakinek a férjét, vagy valahogy felelőtlenség miatt halálát okozta. De ugyanakkor el tudnám képzelni a vallási fanatikust is. Meg igazából bármelyik csapattársamból, hogy valakinek a halálát okozza. Úgy ezt jó lenne lassan elkezdeni javítani megfele. Mondjuk egy száraz dokkot építeni itt ezekből a fákból. Bonyolódik nagyon. Durva ez a quest. És állítólag rengetegféle befejezése van ennek is. És hát jó volna jó befejezést elérni. Mert így a Glenmoril után még mindig eléggé. És hát ameddig kész van a Glenmoril, cseppet keserű a szájízem. Viszont az elfeledett városba nagyon örültem, hogy sikerült állítólag a legjobb endinget elérni. Utána megnéztem. És rosszul mondtam, 3 lehetséges, vagy 4? 3 vagy 4 lehetséges befejezése volt, nem 6 annak a questnek, és talán a legjobbat értem el. Ó, nézzétek csak itt a berendezés. Tudunk csinálni elbonéjat a csapattársaimnak. Azon gondolkozok, hogy armor ügyileg, hát elő kell venni a sok cuccot és megnézni, hogy mit tudok készíteni. Azon gondolkodok, hogy lehet, hogy ezt részen kívül fogom megcsinálni, mert abban az ugye nem olyan izgalmas, hogy kovácsolgatok. És akkor mindegyikre csapattársra próbálok egy jó ruhát gyártani. És a következőnek meg szerintem egy másik csapatot viszek magammal. Például Tiát.
Meg ugye a hugunkat is jó volna, meg a Dremorát fogom szerintem vinni. Rá mindenképpen kíváncsi vagyok nagyon. Tudunk vajon beszélni most a csapattársakkal? Itt ugye visszajöttünk a hajóra. Why are you looking at me like that? Did I do something unpopular again? Lehet, nem tudom. You remember that maniac we killed earlier? Akit megöltél, miközben beszéltem vele? Te ölted meg. Right. Well, I was trying to be inclusive. Rumor has that he was involved with some ancient Daedric witchcraft. Valami witchcraft volt ott a vele. Memóriát manipulálta. Others from following suit, and I may or may not have promised to help them again. Memória manipuláció. The ability to wipe certain elements of Félelmetesnek hangzik. replace them with a fictional past. Új. I know. The practice is pretty obscene to me too. Not very reliable either, as we've witnessed firsthand. They want me to post bulletin boards in each of the main villages, warning against the dangers of such witchcraft. Not a very effective deterrent in my opinion, but I agreed to it, so yeah, I guess that's what I'm doing now. Tell me about it. It seems every time I throw back a few meads, I can't help but commit to these wild and gratuitous packs. Alkohol problémája van szegény Hardennek. És szerintem azért van, mert ugye volt katona volt, és lehet, hogy valami olyan dolgokat látott, amik egy cseppet ilyen PTSD-vel látták el az agyát. It just means a lot to me. Keeping my word, that is. I've only broken it a handful of times, most of which still haunt me. I'm sorry. De még mindig nincs velünk elég jóba, hogy elmondja, hogy mi a fene van. We have a community service to attend to, remember? Let's focus on that. Ja, közmunka. Whenever you have time. Yes, I suppose there is one matter that has weighed heavily on my heart of late. I've overheard whispers that misfortune guided a knight of a separate order to this island, years before we arrived. I would like to seek him out, should time permit. Ki szeretne keresni valakit? He's the Knight of the Rose. A rózsának a lovagja van itt. In the province of High Rock. My order has long maintained good relations with theirs. Even when the other paladins of the council dismissed us as drunken fools, the Knights of the Rose stepped in and defended our name. Many events have transpired since we departed Solitude. Events I did not foresee, and I am unsure what to make of. The counsel of a fellow knight will help me shed light on the meaning of them. Perhaps then the road ahead will not seem so bleak. I hope it's not too much to ask. If wisdom is to be offered to our company, then I believe our leader should be there to hear us. Hát jó van, ez nem hangzik nehéznek. Perhaps, but we do not yet know what his advice will be. I think it likely that his wisdom, whatever it might be, will pertain to all of us. Lehet beszélni Katrival megint, azt mondja. He's taken to a life of solitude and tranquility, choosing to reside in one of the many abandoned caverns on the island. I'll mark the exact location of his abode on your map. Oké, Sir Aldusszal kell találkozni. Hol vagy Katri? I still can't believe you. Nem hiszel. A Dremora. Jaj, tudtam. Na, ezt már sense vártam. at all? Ezt vártam. Szerintem biztos, hogy rendben lesz. Oh, well, that's encouraging. You realize they are trained from birth to bring death and destruction upon
every living Majd mi mortal, right? átneveljük. What part of that suggests they'd make a good companion? Jó, ez milyen durva lenne. And do you believe that? He's a Daedra for the love of Stendar. He's using you for something. He has to be. Oké, szerintem egy csapat You ezt a have to keep him kettőt nem szabad around, then vinni. fine. But he should know his place. If he leaves his room unaccompanied, death. If he makes a threat to any crew members, death. If he draws his weapon on the ship, death. This is a Daedra. He's a Csak major halált lehet threat to each of választani. us. We cannot afford leniency. What would you suggest? A 500-word essay on the frequency of mud crab sightings in Cyrodiil? No. It needs to be something his twisted mind will understand. Oké, hogyha bárkit bánt, akkor meg lesz bántva. At least someone here has a fraction of sense. Tolerate him if you must, but he's not to be trusted. Look, about that whole debacle in the cave. Na, magyarázd csak meg. No. I told you why I must keep that under wraps. It's nothing personal. I want to go back to finish what I Visszamenni started. arra az elbaszott And helyre. as before, I don't believe going alone would be prudent. Jó, menjünk, még hagyjuk, de ennek rossz vége lesz szerintem. You show wisdom in trusting me. When this is all over, I'll tell you everything. No more secrets. Not yet. I want to go in with a clear mind. I'll let you know when I'm ready. Oké. Beszéljünk már a Dremorával. Hol lehet ő? Szerintem ő egy érdekes csapattag lenne. Csak egy bajom van a hajóval, hogy olyan könnyen eltévedek rajta. De egyébként jó kis. Tényleg a hugunkkal is beszélni kellene szegénnyel. Amúgy hol a Dremora? Pedig mondta, hogy... Itt a mágus. Tér vissza az SS deficitre, hát itt vagyok. De hol van a Dremora? A companion has been removed from the party. Ki volt? Kit tüntettek el? Mi a fene? És hozzuk Tiát. De mi az, hogy Jade left a note in her quarters. Mi a I franc? think it's for you. Várják, 2 ember eltűnt a partiból. Hasn't been for some time. Ki volt velem? Haden, Jade meg Katri. Csak nem Jade megölte az egyik csapattársat. Mi a fene? Olvasd el Jade-nek a nótját. Hát valaki olyat ölt, mert... Haden sincs itt, akkor ő...
Ő volt, de mi a fene? Mert két csapattag eltűnt. Katri itt van. És nézd meg, Haden volt az. Őt nem látom sehol, meg Jade-et. Biztos, hogy az a helyzet van, amire gondoltam. Nagy mentés. Need something? Tessék. Jade meg akarja ölni Hadent. What? How can you be sure? By the Nine, I knew we shouldn't have trusted her. With any luck, you're right. Then we have little time to waste. We may already be too late. Hol lehetnek ők? Find Jade before she kills Haden. Azt a büdös. Hát, ez kemény. Tehát éreztem valahol. Én rágyanakodtam, hogy ő a célpont, vagy ez a vallási fanatikus Roland. Úgyhogy csak elértük a 2 órát, lassan 6 óra van, és szerintem innen fogjuk folytatni. Én csinálok egy hatalmas nagy mentést a fedélzeten. Várják, kit vigyünk magunkkal, még azt kiválasztom, de nem. Igazából beszélni akartam a Dremorával még, de sehol nem találom. Lehet, hogy a fedélzeten van ő is, nem engedtük be a hajóra? Na jó, akkor az lesz, hogy Vigilant Katri az 1-es, 2-es Iria, 3-as ti az úgy jó, akkor az 1-est kicseréljük Zavokra most. És akkor így fogunk menni, megpróbálni megállítani a Jade-et abban, hogy megölje Hadent. És akkor innen fogjuk folytatni szépen. Hova kell menni, még azt megnézem. A Deep Truth Cavernba kell menni, ahol megassassinálta azt a másik pasast. Na jó, skatok, itt csinálok egy hatalmas nagy mentést. Hát bonyolódnak itt a szálak elég keményen. Úgyhogy nem tudom, hogy mik lesznek még itt. Egy biztos, hogy innen folytatjuk. És remélhetőleg még ma. De pihennem kell most. Hát köszönöm szépen mindenkinek, aki esetleg erre tévedt és benézett. Találkozunk legközelebb, remélhetőleg még ma, legkésőbb este. Várhatóan. Addig is. Sziasztok!